Készítettél már tépett malac szendvicset? Fogd meg a malacot, törölgesd meg, majd irdadd be a hús mindkét oldalát. Kell valami, ami megköti a fűszert, nálunk ez a mustár volt. Kend be vele alaposan, ne sajnáld. Keress egy mélyebb edényt, és helyezd bele a húst. Most jöhet a fűszerkeverék. Só, bors, fűszerpaprika, barna cukor, oregánó, majoránna, egy pici különlegesség. Fokhagyma és egy kis gyömbér. Szórd rá a keveréket a húsra, és jól masszírozd bele, mindenhová jusson belőle. Most jöjjön a szósz, micsoda művészi pillanatok. Egy kis olaj, egy kis almaecet, vagy nem, az marad a Netflixnek. Nekünk jobb lesz a meggyecet, csípős kivonat egyenesen horgosról. Szójaszósz, mehet bátran. Na jó, nem annyira bátran. Méz és ketchup, jöhet. Keverd össze ezt a szószt, de tegyél félre belőle egy kicsit a sütéshez is. A maradékot kend rá a húsra, szép egyenletesen. Takarjuk be fóliával, méghozzá több rétegben, hogy szépen puhára párolódjon. Mehet a sütőbe 140 fokon, 4 órára. Igen, megéri kivárni. Amikor kész, 2 villa segítségével szedd szét a húst innen a név, tépett, azaz pulled pork. Piríts meg egy zsömlét. Kelj rá valamit, lehet majonéz, jöhet rá hagyma, és persze egy jó adag tépett malac. És kész is a pulled pork szendvics.